baba. Kukucs. Szia. Búj, búj. Búj, búj. Hol a baba? Hol a baba? Hello. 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 Hol a baba? Ott a baba. Hol a baba? Hova bújt? Hova bújt? Kukucs. Hol a baba? Szia, baba. Szia. Hol a baba? Hova bújt Milánka? Oda bújt Milánka. Bum. Ez a buksid volt te? Hol a baba? Hova bújt? Kukucs. Kuk. Kuk. Kukucs. Hol a baba? Kuk. Kuk. Kukucs. Búj, búj. Búj, búj. Hol ez a babuci? Ez itt van. Kukucs. Hol a baba? Hova bújt? Hát hol a baba? Kukucs. Kuk. Kuk. Szia, baba. Hát már megint eltűnt ez a baba. Jaj, jaj. Jaj, megvan? Jöjj. Hol a baba? Hol a baba? Hát hova bújt? Hol a baba? Kuk. Kuk. Keke. Hol a baba? Hova bújt a babuci? Hol van Milán? Hol van? Hello. Hello. Elbújsz inkább? Csinálsz egy bukfencet? Gyere, csinálj egy bukfencet. Gyere, csinálj egy bukfencet. Csinálj egy bukfencet. Jaj, segítség! Segítség! Na, csics! Kák. Most inkább bujocskázol? Nincs meg az ágy széle, picurka. Kák. Jó. Akkor bujocskázzunk. Az most jobb móka. Hát hova tűnt a baba már megint? Hova bújt? Kukucs! Kuk! Kuk! Hol a baba? Hol van Milánka? Hova lett Milán? Hova bújt? Hello! Kuk! Kuk! Hát már megint eltűnt ez a baba. Jaj, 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 mi lesz velem nélkül? Kukucs, hát itt vagy, szia! Kuk! Búj, búj! Búj, búj! Hello! Kuk! Kekke! Hol a baba? Hol a baba? Hova bújt? Kuk! Kukucs! Kukucs! Búj, búj, bújj el! Hoppa, az a fejed volt. Na, hol a baba? Itt van! Kukucs! Szia! Szia, baba! Oda is elbújsz? Jó. Bújjunk el oda is. Van benne valami? Üres. Az ujjacskáidra vigyázzál. Igen. Nincs benne semmi? Hájcsi. Hol a baba? Hát hol a baba? Szia, baba! Kukucs! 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 Hol van Milán? Hova bújt Milánka? Ó, de nagyon elbújt Milánka, nem látom. Húha! Kukucs! Kukucs! Kukucs!
Keresel valamit? Keresel valamit, édesem? Púj, púj. Hol van Milán? Hol van Milánka? Ott vagy.